ugyanezt a témát fogjuk boncolgatni a folytatásban, egy egészen újszerű vagy más aspektusból megközelítve. Itt van velem a stúdióban Vajna János pszichológus, jó reggelt kívánok, köszöntöm. Mert hogy a Trump elleni merénylet társadalmi hatásait fogjuk vizsgálni, de ha már egy pszichológust hívtunk, akkor természetesen annak mély társadalmi hatásaira lennék kíváncsi, elsősorban lelki síkról megközelítve. Mit láthatunk ebből a merényletből? Mire van szüksége az amerikai népnek, vagy inkább úgy kérdezem, hogy kire van szükségük? Harcosra, hősre, vagy nagy Isten áldozatra? Fú, ez egy nagyon jó kérdés, és hát én magam is izgatottan várom egyébként, hogy miket fogunk itt most az elkövetkezendő, hát akár hetekben, hónapokban, vagy akár csak a napokban látni egészen novemberig. Eleve remélem, hogy eljutunk a novemberi elnökválasztásig további incidens nélkül. Amit egyébként a legjobban várok, hogy maga Trump egyébként a republikánus nemzeti kongresszuson mit fog mondani, és hogy hogyan fog reagálni a helyzetre, ez nagyban meg fogja határozni egyébként azt, hogy minek lehetünk a tanúit most majd az elkövetkezendő időszakban. Visszafogja ezt a harcos retorikát, ami egyébként mind demokrata, mind pedig republikánus oldalról elvezethetette ez a helyzethez, vagy esetleg tovább fokozza. Egyébként a jelek azt mutatták eddig, hogy mintha arra tett volna egy ilyen burkolt ígéretet, hogy vissza fogja fogni. Akartam is öntől kérdezni, hogy biztos olvas a jelekből, tehát lehet rajta azt látni, hogy mi lesz inkább az irány. Az első nyilatkozat ugye az volt, hogy azt mondta, hogy egyébként a nemzeti kongresszuson, a republikánus nemzeti kongresszuson, ahol most egyébként ugye őt fogják jelölni, Ott egy sokkal harcosabb beszédet tartott volna, tehát a korábbi vonalat követte volna, és egy ilyen ígéretet tett, hogy egy egészen más típusú beszédet fog tenni, inkább a nemzetnek az egységére fogja felhívni a figyelmet, és hát ilyen helyzetekben egyébként, ilyen nagyon-nagyon polarizált társadalmi helyzetekben, ahol tényleg ennyire komoly konfliktusok eszkalálódnak, ott valóban a deeszkalációnak az egyik legnagyobb eszköze az lehet, hogyha megpróbálják valahogyan a nemzetet egységesíteni, és megpróbálnak egy ilyen közös fölé rendelt célt találni, amiért az egymással szemben álló csoportok itt ebben a helyzetben, ugye a demokraták és a republikánusok dolgozni tudnak. Ez egy nagyon jó irány, hogyha ez marad, hogy ez a nemzet egysége, ez lesz az, amit a következőekben hangsúlyozni fognak a felek. Ez egy lehetetlen küldetés, vagy meg tudják csinálni, és ha meg tudják csinálni, akkor ahhoz mi kell? Tehát, hogyha konkrétumok irányába indulunk el, akkor hogyan tudnak olyan mértékben az eddigi retorikán fordítani, hogy a polarizáció, a feszültség, a stressz, az agresszió, minden, ami ott van most az emberek lelkében, és sajnos a tetteiknek a mozgatórugója lehet, az felülíródjon. Az igazság az, hogy bármilyen deeszkalációnak az alapvető feltétele az, hogy minden fél az vállalja a felelősséget a saját tetteiért, a saját véleményeiért. Tehát az például egy nagyon jó kiinduló pont lehetne, hogyha mind a két fél, de hangsúlyozottan mind a két fél, nem csak a republikánusok, hanem a demokraták is elsősorban vállalnák a felelősséget azért, hogy ideig jutatott a helyzet. Ugye most tekintettel arra, hogy a merénylet kísérlet megtörtént, nyilván a legtöbbről, amit hallhatunk, az, hogy a demokratáknak az eddigi harcos retorikáját, vagy harcos retorikája került most a fókuszba, ami való igaz egyébként, tehát az elmúlt hetekben, sőt, hogy igazából, ha megnézzük gyakorlatilag Bidennek a kampányító januári beszédét is, ha megnézzük, és kielemezzük, látható volt, hogy az ő retorikájuknak ugye az volt a központjában, hogy Trump az a demokráciának az ellensége, hogyha Trump megválasztásra kerül, az a demokráciának a végét jelenti az Egyesült Államokban. Most nagyon sokáig gondolkozhatnánk azon, hogy ez már csak egy reakció egyébként Trumpnak a dehumanizáló és ugyancsak nagyon harcos retorikájára, de az nagyon fontos lenne, hogy mind a két fél először is elismerje a felelősségét a helyzetnek a kialakulásában, és megpróbálják csillapítani a kedélyeket. Válaszolva a korábbi kérdésére, a jelek azok nem túl biztatóak, minden kutatás egyébként az tényleg gyakorlatilag polgárháborúhoz közeli helyzeteket vizionált, hogyha megnézzük az idei kutatásokat, pont egyébként egy hónapja készült a Chicagói Egyetemnél egy kutatás a párpolitikai erőszak támogatottsága kapcsán, ott a megkérdezetteknek a 10%-a egyébként úgy válaszolt, hogy megengedett lehet akár fegyveres erőszak alkalmazása is annak érdekében, hogy megakadályozzák, hogy Trump újból hatalomra kerüljön. A megkérdezetteknek körülbelül az egyharmada az fegyverrel is rendelkezik, de a másik oldalt is mérték, ott pedig a megkérdezetteknek a 7%-a azt mondta, hogy fegyveres erőszak is megengedett lehet annak érdekében, hogy Trump újból hatalomra kerüljön, nekik a fele egyébként rendelkezik fegyverrel, és ez egy nagyon fontos pont egyébként ebben a történetben, és ezt látni kell, hogy az Egyesült Államokban az ilyen típusú fegyveres tiltakozásnak azért, és hát ugye a merénylet kísérleteknek komoly előtörténete, hagyományai vannak, azt azért látni kell, hogy az Egyesült Államokban van is egy ilyen mondás, ugye színpadi körökben szokták mondani,
hogyha megjelenik a színpadon egy fegyver, az előbb-utóbb el is dől rán. Nagyságrendekben ez mit jelent? Ez több millió megkérdezett embert jelent, vagy ennél szűkebb volt a megkérdezettek köre? Hát ha több milliót nem is jelent, de több százezret biztosan is reprezentatívak voltak a minták, és mivel az Egyesült Államokról van szó, azért azt látni kell, hogy bármikor, amikor ilyen kisebb százalékokat látunk, és ebből próbálom hogy a következtetés levonni a társadalom egészre nézve, ezek azért borzalmas számok. Tehát ha megnézzük mondjuk egy másik kutatás, 2023-as kutatás, 142 millió amerikai azt gondolja, hogy a novemberi választások egyébként nem fogják megoldani ezeket a feszültséggel teli helyzeteket, és három emberből kettő jelenleg az Egyesült Államokban tart egyébként párpolitikai erőszaktól. Ezek borzalmas számok. Nem kérem, hogy állítsunk fel egy pszichológiai anamnézist, de azért mégiscsak kíváncsi lennék arra, hogy milyen mély lélektani rejtett bugyrokat vél felfedezni ezekben az adatokban, és mondjuk lehet arra következni, vagy tudunk-e arról bármilyen adaton, hogy akkor, hogyha egy polgárháborús helyzet kialakulásáról beszélünk, akkor mondjuk a társadalom egy jelentős százaléka szociopatának mondható? Tehát, hogy bennük vannak olyan indulatok, olyan elfolytások, és akárki is tudják ezt magukból egy ilyen helyzetben adni? Biztosan vannak ilyenek, tehát ez biztos, hogy megfigyelhetőek patológiás jegyek, de szerintem amikor már polgárháborús helyzet alakul ki, és tényleg gyakorlatilag egy teljesen új történelmi vagy politikai helyzet alakul ki, akkor az embereknek azért az agresszió az nem feltétlenül már valamilyen patológia által katalizált, hanem egész egyszerűen ilyen reaktív agresszió vagy instrumentális agresszió, tehát önvédelemből kénytelen például de fegyvert ezt a félelem tagadni. Mozgatja leginkább? Így van pontosan, és ez egy nagyon fontos pont ebben, és ezért is említettem egyébként a fegyvereket is. Az Egyesült Államokban jelenleg valamilyen 393 millió fegyver van jelenleg civil tulajdonban, hogy miközben ízlelgetjük ezt az adatot, érdemes hozzátenni, hogy egyébként az Egyesült Államok lakossága az 334 millió. Ez azt jelenti, hogy 100 emberre 120 fegyver jut. Na most, amikor pedig ilyen polgárháborúhoz közeli helyzet alakul ki, amikor az emberek félnek, rettegnek, az identitásuk ebben az értelemben megroppan, akkor ez még további fegyverkezéshez vezet. Amikor egy társadalomban viszont a fegyvereknek a száma az megnövekszik, és erre utaltam a korábbi ilyen színpadi hasonlattal, akkor ezek a fegyverek többnyire el is dördülnek. Ezeket úgy hívjuk, hogy a helyzeteknek az ilyen agresszív jelző mozzanatai. Ez azt jelenti, hogy ha megnövekszik a fegyvereknek a száma, akkor megnövekszik az agresszív gondolatoknak a hozzáférhetősége is, ami pedig az agressziónak a valószínűségét is megnöveli. Úgyhogy de a válaszolva a kérdésére az biztos egyébként, hogy ez a fajta félelem ez további fegyverkezéshez vezet, és hát azt tudjuk pedig, hogy az Egyesült Államokban nagyon mélyen gyökerezik az identitásban, és nagyon mélyen beágyazódott a kultúrába a fegyverviseléshez való jog. Nagyon röviden kérdezem, mi adhatja meg a biztonságérzetüket, hogy ez ne következzen be? Hát itt szerintem a legfontosabb az, ahogy említettem, az a politikai vezetőktől kellene, hogy következzenek megnyugtató válaszok, felelősségvállalása, deeszkaláció érdekében, és nagyon fontos lenne, hogy ez tényleg ne csak a pillanat erejéig tartson, tehát mondjuk egy nemzeti kongresszus erejéig tartson, hanem kitartson egészen novemberig, és hát ahol én még látom nagyon fontos felelősséget, az egyébként a közösségi médiának és az online tereknek is a felelőssége, ez egy külön nagyon hosszú beszélgetés. Én nem tudnék még önnel igen egy órán keresztül beszélgetni, most sajnos elfogyott az időnk, de nagyon szépen köszönöm, hogy itt volt ma reggel Vajda János. Köszönöm szépen én is. Viszontlátásra.